A mohácsi járási ügyészség embercsempészés büntette miatt emelt vádat két török férfi ellen, akik 2021. novemberében azért utaztak Magyarországra, hogy egy szír családot Németországba szállítsanak. Az egyik férfit november 9-én felhívta egy ismerőse és megkérte arra, hogy egy Szerbiában rekedt 5 fős szír családot segítsen Németországba szállítani. A férfinak nem volt gépkocsija, ezért felvette a kapcsolatot a másik vádlottal, aki vállalta, hogy autójával segítséget nyújt az embercsempészéshez. A vádlottak telefonon kapták meg a család tartózkodási helyének koordinátáit, azok Magyarországot, Mohács térségét mutatták. A vádlott férfiak 2021. november 11-én a kora délutáni órákban érkeztek új Mohács térségébe. Ott felvették a gépkocsiba azt az 5 szemét, akik okmányokkal nem rendelkeztek, illegálisan tartózkodtak Magyarországon, majd elindultak. Új Mohácson azonban megállították őket a rendőrök, és a két vádlottat őrizetbe vették. Ez a cselekmény több személynek segítséget nyújtva elkövetett embercsempészés büntettének a megállapítására alkalmas, ami 2-től 8 évig terjedő szabadságvesztéssel büntetendő. A mohácsi járási ügyészség vádiratában arra tett indítványt, hogy a bíróság a letartóztatásban lévő vádlottakat börtönre ítélje, és őket Magyarország területéről utasítsa ki.